Herr Direktor fährt einen Benz, azaz a főnök Mercedes-szel jár. Nos, itt van az árlista két csúcspontja. 1988-ból egy 560 SEC és 1996-ból egy CL600-as, azaz két olyan autó, amit azok választottak, akik igazán meg akarták mutatni, hogy van mit a tejbe aprítani. Tulajdonképpen úgy lett volna ezt jó megcsinálni, hogy először forgatok egy videót egy 126-os szedánnal, és elmesélem a történetét, és aztán forgatok egy videót egy 140-es szedánnal, és elmesélem a történetét. Mondjuk ez már félig meddig megvalósult, mert a Total Car csatornáján találtok bálna videót tőlem, itt a link, nézzétek meg, és aztán utána foglaljuk össze ezt a két autót, mert olyan elképesztően sokat lehet mesélni a 126-osról is, meg a 140-esről is, hogyha itt most megpróbálnánk a történelemmel foglalkozni, itt lennénk napestig. Szóval ez itt a 126-os S szériának a kupéja. Ez volt az első, amit már C betűvel jelöltek, tehát kapott külön betűjelet, azaz ezt a konkrét karosszéria formát C126-nak hívják. 1981-től 91-ig tartott a gyártása, és ez alatt az idő alatt 74 000 darabot csináltak csak a kupéból. Sőt, ezen belül az 560-as motorral, azaz a legnagyobb, legerősebb motorral gyártott változat is nagyon népszerű volt, és több mint 20 000 készült belőle, hogyha jól olvastam. Szóval ez egy, hát nem azt mondom, hogy gyakori autó, de nem annyira ritka, mint gondolnád. Gyerekkoromban egyébként teljesen odáig voltam ezért a kocsiért, és ezzel nem vagyok egyedül. A 80-as, 90-es évek fordulóján abszolút ez volt a non plus ultra, még az SL sem számított annyira menőnek abban az időben, mint ez. Aztán kijött a 129-es SL, és akkor ez egy kicsit megváltozott, de addig ez volt a teteje a mindennek, és az elnyújtott alakja, ez a nyílás itt, ami az oldalán van, a B-oszlop híján, az őrült, szexi, úgy szexi, hogy mégis úriemberes formája. Tehát ez egy nagyon-nagyon eltalált forma, amit nagyon szerettünk a 80-as években, és mellesleg egy egészen kiváló technológiával teletömött csodamasina volt tényleg. Tehát nem csak az árcédulája, meg az étosza volt nagy. Ha valaki én korombeli, annak egy ilyen 126-os kupé gyakorlatilag az autóépítés egyik tetőpontjának számít. Nyilván nem olyan értelemben, mint a Ferrari 512 BB számított, tehát azért a ranglétrán van ennél feljebb. Olyan értelemben viszont igen, hogy sokak szerint a 126-os széria a Mercedes legjobban sikerült szériája, és a 126-osnak az 560 SEC a legfejlettebb, legmagasabbra pozícionált, leg modellje. Tehát vannak emberek, nem is kevesen, akik szerint ez itt a legjobb Mercedes. Nekem is nagyon fontos volt, amikor egy 126-os kupé szembe jött, vagy megnézhettem a parkolóba, belekukucskálhattam, mert ez a belső nagyon nagy benyomást tett rám ifjúkoromban. Alapvetően egyébként ez egy nagyon kellemes vezetői környezet, a kormány jó közel jön, a pedálok jó helyen vannak, az ülés ugye elektromosan nagyon tághatárok között beállítható különböző testmagassághoz. Lehajtom a könyöklőt, és akkor már is terpeszkedősebb egy fokkal, vagy kettővel, úgy minden nagyon rendben van. Azt hiszem először vezetek 126-os kupét, nagyon-nagyon kellemes élmény. Van olyan jó, mint amilyennek gondoltam gyerekkoromban, az ablakon bekukucskálva. Amikor legutóbb 126-os vezettem, az egy facelift előtti 500-as rövid szedán volt, tehát nem volt nagyon messze ettől, de azért nem is ugyanez. Az az autó nekem nem volt annyira meggyőző. Ez viszont igen. Valószínűleg inkább abban a kocsiban voltak már elfáradva bizonyos elemek, mert például a futóművétől egyáltalán nem voltam elalélva. Ez a kocsi azonban, ahogy siklik, ahogy kanyarodik, és ahogy tartja az utat, nem igazán tudom nektek megmondani, hogy volt-e ezzel egykorúan jobb ennél.
váltotta egymást ez a két autó, tehát amikor annak befejezték a gyártását, utána ennek elkezdték. Szóval 92-től 98-ig lehetett ezt megvásárolni, és a 600-as motor végig kapható is volt, amennyire tudom. Tehát a kupéban az elejétől a végig létezett, csak először még S600 kupé néven, aztán pedig CL600 néven. Sőt, lehet, hogy a legelső évben még 600 SEC néven, ezt most hirtelen nem is tudom. Nem gyártották olyan sokáig, mint a 126-ost, és messze nem készült annyi belőle. Összesen a 140-es kupéból, a C140-ből 26 000 gyártottak, ami kevesebb, mint csak az 560 SEC darabszáma, és a 600-asból 8500-at írt az internetes adattábla, ahol megnéztem, tehát ez egy jóval ritkább autó, sokkal kevésbé volt népszerű, mint az a kupé. Vannak, akik szerint ennek az az oka, hogy amikor bemutatkozott a 140-es, akkor jelentősen drágábban dobták piacra, mint a 126-ost, annak ellenére, hogy elvileg a Mercedes árlistáján ugyanazt a helyet foglalták el, miközben azonban megérkeztek az ellenfelek Japánból is, és így aztán jóval nagyobb választékból lehetett például Amerikában ilyen méretű autót választani, és így kevesebb ember ült Mercedesbe, mint 10 évvel korábban. A forma világában sok mindent áthoztak a 126-osból, megmaradt ugye a B-oszlop nélküli ablaknyílás, megmaradt ez a nyulánk forma, a jelezetes C-oszlop elhúzása is megmaradt, de annyival nagyobb minden irányba a 140-es, magasabb is, szélesebb is, hosszabb is, hogy a hasonló formanyelv ellenére nem annyira kecses a kiállása, de nem baj, ezt a bálnát ilyennek szeretjük, és műszakilag azért elég nagyot lépett előre. A Mercedes 1992-ben egy tökéletes autót cserélt le, valamire, amiről azt gondolták, hogy a tökéletes helyettes lesz. A C140 ugyanis fogta a C126 által lefektetett alapokat, és mindent följebb stófolt. Még igényesebb futómű, még magasabb színvonalú motorok, még nagyobb luxus az utastérben, és természetesen még nagyobb test, de közben a lényeget mégiscsak igyekeztek változatlanul hagyni, mert a 140-es volt az utolsó olyan típusú Mercedes, amit kifejezetten a mérnökök terveztek, és a pénzügyi osztály hozzáigazította az árcédulát. Amikor itt ülök ebben a CL600-ban, akkor azt érzem, hogy igen, nagyon jó a 126-os, de igen, a Mercedes tudott följebb lépni. A 600-as motor finomabban jár, visszafogottabb hangú, és mégis sokkal erősebb, mint az 560 volt. Az 5 fokozatú váltó, mert ebben már 5 fokozatú váltót tettek, igaz, csak a facelift-tel, amikor megjelent, még ugyanazt a 4 fokozatú automatát vitték tovább, mint ami az 560-ban is szerepelt. Szóval ez az 5 fokozatú váltó, ez még egy kicsit jobban be tudta osztani a motornak az erejét, és a futómű egyértelműen egy feszesebb és jobb valami. C126 kizárólag V8-as motorokat kapott, a szedánban árusított 6 hengeres motorokat ide nem tették be, és ez egyben azt is jelenti, hogy kizárólag automataváltóval lehetett ilyet vásárolni, mert az S-osztályban csak a 6 hengeresek voltak manuálissal. Az 560-as, az valójában egyébként 5,5 literes, a 85-ös frissítéssel került be az S-osztály orrába, addig az 500-as volt a legnagyobb motor, de egyébként maga ez a V8-as, ez egy eléggé régi múltra visszanéző, még a 70-es évekből származó technika, csak folyamatosan frissítgették. Eredetileg még acélblokkos volt, ez viszont már alumíniumblokkos, 2 darab alumínium hengerfej van benne, dupla vezérműlánc viszi az egy-egy vezérműtengelyt a 2 darab hengerfejben, és a szelepek is szépen sorba vannak rendezve, de egy kicsit megdöntve a szívó oldal felé, ezáltal V-alakú az égéstér a hengerek fölött, tehát nem sík, hanem egy kicsit V-alakú, de nem is hemiszférikus. Itt már meglehetősen modern, már egy fél elektronikus KE Jetronic befecskedező vezérli, ami egy meglehetősen bonyolult szerzet egyébként, és meglehetősen nehéz felújítani. Az egyetlen dolog, ami segít ezeken, hogyha folyamatosan használod, de nyilván egy ilyen veterán autónál ez már egy elég nehéz kihívás, úgyhogy ezek ebből a szempontból tudnak problémásak lenni, hogyha sokat álltak. Amikor megjelent, akkor elvileg 300 lóerősnek mondták, de nem teljesen tiszta, hogy az a katalizátoros vagy a katalizátor nélküli változat volt, és aztán később a hivatalos adat is lejjebb ment. 1988-as ez a kocsi, ez elvileg katalizátorral, mert ez olyan, 279 lóerőt tudott, 280-at. Egyébként 5200-as fordulatnál ez majd még fontos lesz. Mögötte egy 4 fokozatú Mercedes automataváltó van,
Természetesen ez nem csak egy teljesen szimpla nyomatékváltós automata, hanem ennek már van elektronikus vezérlése, ami például azt is figyeli, hogy emelkedőn, vagy lejtőn, vagy síkon megy az autó, és e szerint vált motorfék, vagy emelkedőn későbbi visszaváltás szempontjából. Sőt, ezt az információt a tempomatnak is átadja, nézzétek csak, hogy elektromos a tempomat, nem vákumos, mint az összes többi 80-as évekbeli autón, hanem elektromos. Tehát a tempomat is azt szerint tudja vezérelni a motor erejét, a gázpedálállást, hogy éppen emelkedőn vagy lejtőn megy a kocsi. Ez a 4 fokozatú automataváltó kizárólag a hátsó kerekeket hajtja, ebben a szériában még nem volt összkerékhajtású változat. Elől kettős keresztlengőkarú a futóműve, egy nagyon érzékenyen kidolgozott Mercedes kettős keresztlengőkarú futómű, külön csavarrugóval, teleszkópokkal és természetesen kanyarstabilizátorral, golyópályás kormányművel, hátul pedig egy viszonylag egyszerű harántlengőkaros felfüggesztés van, viszont ez a tartály itt azt mutatja, hogy olajos, hidropneumatikus színtartó ez a hátsó felfüggesztés. Tehát azért annyira nem volt mégsem egyszerű a Mercedes megoldása. Látjátok, hogy itt kismillió elektromos vákum és olajvezeték megy. A klímát úgy vezették el, hogy a benzint is hűtse, hogy ne forrósodjon föl nagyon nyáron. Az ablakmosó folyadékbe pedig a hűtővíz megy bele, hogy átmelegítse télen, és ezáltal átfűtse az ablakmosó fúvókákat. És ez csak néhány a rettenetes mennyiségű okosság közül, amit ide berejtettek. A féknyereg úgy van kialakítva, hogy a lehető legjobb hűtést kapja, és a lehető legnagyobb féktárcsát lehessen beépíteni. Természetesen ABS-es a fékrendszer, megint olyasmi, ami 88-ban még abszolút nem volt elterjedt. Természetesen lehetett légzsákkal, vezető és utas légzsákkal rendelni, viszont érdekesség a Mercedes filozófiájáról, hogy a tükör ebben az autóban még csak az utas oldalon elektromos, mert hogy a vezető oldalon úgyis eléri a vezető kényelmesen, ide nem szereltek elektronikát, ezt kézzel kell mozgatni. Tényleg őrület, mennyire finom tud lenni ez az autó úgy, hogy elől csak egy sima csavarrugó és sima teleszkóp van. Oké, hogy hátul hidrós színtartós a felfüggesztés, de az nem szól bele a rugózásába, az csak a színtartást garantálja, és ennek ellenére egy nagyon finoman mozgó kocsi ez. Puhán rugózik, már majdnem hajózik is egy kicsit, tehát nagyon kisimítja az összes úthibát és eltünteti őket alólam. Ennek ellenére meglehetősen pontosan megy is, és abszolút nem ijed meg a nagy tempótól. Nyilván nem sportkocsi, tehát ez semmilyen csillagrendszerben nem számít sportkupének. Ez egy luxuskupé, vagy Gran Turismo. De úgy építették meg, hogyha siet a tulajdonosa, akkor a kocsi ezt engedélyezze a számára. A kormány annak ellenére, hogy egy golyópályás és kényelemre hangolt kormány, meglepően közvetlen és pontos. Már nem úgy közvetlen, hogy gyorsan fordulna az autóra, mert nem fordul gyorsan, de arról szó sincs, hogy holtjátéka lenne, vagy hogy pontatlan lenne. Nem, az autó gyönyörűen irányítható vele, és nagyon-nagyon pontosan végigvezérelhető egy kanyargós szakaszon is. Persze azért a futómű dől, megszólalt a V8-as, és van már ASR kipörgésgátló is ebben az autóban, aminek az imént a kanyarban föl is gyulladt a kis sárga háromszöge a műszerfalon. 1988-ban kipörgésgátlót tettek ebbe a kocsiba, hogy egy ilyen kanyarban ne sokaljunk el. Azért ezt ízlelgessük még egy darabig. Hát 88-ban mi még itt magyarok 26 lóerős trabantoknak tudtunk örülni, amikor megkaptuk újonnan. 88-ban a nyugatnémet dolgozó 60-80, jó esetben 90 lóerős Golfnak vagy Volvo 440-nek tudott örülni. A Mercedes meg kipörgésgátlót tett a 280 lóerős luxuskupéjába. Tényleg. Hozzá kell tegyem egyébként, hogy az S-osztályban is nagyon-nagyon széles volt az olló. Édesapámnak volt S-osztálya, ami viszont egy ennél sokkal egyszerűbb kivitelű, sima 280 SL volt. Automataváltó, azt hiszem rózsafa sportkormány, és kész. Nagyjából itt véget ért, talán még az ablakok elektromosak voltak, de még abban sem vagyok biztos, hogy mind a négy.
Persze a működési finomságot az az autó is gyönyörűen tudta, de azért ezt a fajta felszereltséget és luxust, ezt a Mercedes azoknak tartogatta, akik kifizették a nagy zsozsót az autójukért. Felhívnám a figyelmet, hogy a kupét a Mercedes a sport szériájába helyezte el, amit ugye onnan látunk, hogy nincsen állócsillag, hanem helyette egy nagy csillag van, egy kevés pálcás hűtőrácson, így van mind a két autónak az orrán. Na de nézzük meg azt a bizonyos 600-as motort. A rossz nyelvek szerint ennek a motornak a léte okozta a késést, ami miatt a 126-osnak olyan sokáig gyártásba kellett maradnia, és ami miatt a 140-es csak egy kicsit későn tudott piacra lépni ahhoz képest, hogy eredetileg tervezték, mert hogy a 80-as évek végén, azt hiszem 88-89-ben a BMW bemutatta a friss 7-esét, és abban a 750i 12 hengeres motorral érkezett, márpedig a Mercedesnél nem hagyhatták, hogy a BMW rájuk ígérjen, tehát kénytelenek voltak ők is egy 12 hengeres motort ide befejleszteni. Közel áll a két motor egymáshoz számozásban, az az M117, ez pedig az M120, de ez már az új motorgenerációja a Mercedesnek, tehát DOHC hengerenként 4 szelep mindegyik hengersoron, hengerenként gyújtótrafó, tehát igen, 12 gyújtótrafóra kell odafigyelni ebben az autóban, és természetesen ez már egy jóval modernebb, alaposan letakart motortér, egy jóval modernebb motorvezérléssel, tehát itt egy kevésbé bonyolult talán a motorvezérlése, mint annak a kocsinak, de ha ezt itt fölpattintom, akkor egy ismerőssel találkozunk. Ugyanígy van itt olajtartály, ugyanis ennek ugyanígy olajos színtartó a hátsó felfüggesztése, mint ahogy a 126-osé. Ami még fontos lehet nekünk, az ez a kis vezeték itt, ez ugyanis a pneumatikus rendszernek a része, ugyanis a kényelmi funkciók egy részét, amivel ugye a 140-es megjelent, mint például a hátsó tolatópálcák, az ajtóknak a kényelmi behúzása, meg egy-két hasonló, levegővel oldotta meg a Mercedes, tehát itt van egy szivattyú a motortérben, és ez csinál egy sűrített levegős rendszert, pontosabban vákumos rendszert. Ugyanúgy kettős keresztlengőkaros, ennek is az első futóműve, de nem ugyanazt vitték tovább, hanem újat terveztek a kocsi orrába, és multilink térlengőkaros futómű van hátul. Amikor ezt a 600-as motort bemutatták, 408 volt a hivatalos lóerőszám, és bár ezt másfél évvel később visszavették 394-re, és ennek is ennyi van hivatalosan a forgalmiában, de általában, hogyha mérőpadra visznek egy ilyen autót, akkor 400 fölötti teljesítményt szoktak bemérni róluk. Viszont érdekes, hogy ugyanazon az 5200-as fordulaton jön ki a csúcs teljesítmény ebből a motorból is, mint abból a motorból, tehát motor karakterisztikában azért hasonlít, hiába egy sokkal-sokkal modernebb gép, mint az. A Mercedes odafigyelt, hogy a felhasználók élménye az ne változzon olyan rengeteget. Természetesen nagy tárcsás ABS-es fékrendszere van, 4 dugattyús fix nyergekkel elől. Nem azért van szükség nagy és erős fékre ezen az autón, mert sportkocsi lenne, viszont 2,2 tonna az össztömege, az nincs 1,8, tehát nagyon nagy a különbség a kettő között. És hát ekkora tömeghez, meg ekkora motorerőhöz kell azért a lassítási teljesítmény is. 250-re limitált a végsebessége a kocsinak, tehát nem sokkal gyorsabb a végsebessége, mint annak, mert annak meg 240. Ami még erről a konkrét darabról fontos, hogy az átlagos bálnánál egy kicsit lejjebb ül, de ez nem utólagos, hanem egy full gyári dolog. Aki eredetileg megrendelte ezt a kocsit, az beixelte az AMG sportfutóművet a rendelési listán, sőt, nincs itt a V12 az oszlopon, tehát a Badge Delete opciót is beixelte rajta, tehát ez így gyári ez a kocsi, ahogy látjátok, de mégis egy kicsit sportosabb, kicsit rejtettebb rakéta, mint ahogy általában a 600-asok lenni szoktak. Az például egészen döbbenetes, ahogy ez az autó a lapot veszi, amikor gázt adok. Az 560-asnak a V8-asa egyáltalán nem tolakodó vagy hangos, és az ablak itt is le van húzva, ennek ellenére ez még visszafogottabb, még halkabb, és egy sokkal kevésbé dörmögös, sokkal kisimultabb hangja van neki, mint a V8-asnak. Ez egyébként általában jellemző a 12 hengeresekre, de tudna ez biztos olyan érces lenni, mint amit a Ferrari 512 TR-ben hallgattunk, hiszen ugye ennek a motornak egy változata a Pagani Zondában egészen másképp szól.
de itt annyira halkra hangolták, annyira visszafogott az orgánuma, hogy szinte nem is jelzi semmi, a sebességmérő mutatóját leszámítva, hogy mennyire megindul ez az autó. Atyavilág! Ez valami őrület. Az autó még bőven menne tovább, nem véletlen, hogy korlátozni kellett a végsebességét 250-re. Nagyon jó a légellenállása, bár elég nagy a homlokfelület, viszont meglehetősen kicsi, 0,29-es a kupé alaktényezője, és ennek köszönhetően a nagysebességű haladás az tök jól működik ebben az autóban. A vezetési élményhez hozzátartozik, hogy a kormánya más, mint a 126-osnak, ugyanis ennek már paraméter szervója van, azaz amikor kis sebességgel forgatom az autót, akkor nagyon gyorsan fordítja az orrát, és nagyon gyorsan fordítja a kerekeket. Nagy sebességnél viszont jóval nyugodtabban mozog a kocsi, és nagyon pontos ennek is a kormánya. Sportfutóműves ez a kocsi, tehát evidensen jobban tartja magát az úton, de a sima futóműves bálnának is nagyon-nagyon kontrollált, finom a mozgása. Talán ez az a terület, ahol a legnagyobb a különbség a 126-os és a 140-es között. A bálnának az, hogy újra tervezték az első keresztlengőkart, és egy teljesen vadonatúj térlengőkaros hátsó futóművet tettek alá, nagyon sokat számít, hiába nagyobb és nehezebb az autó, mégis jobban, pontosabban vezethető, mint a 126-os, pedig az se rossz, és gyorsabb kanyarvételt is tesz lehetővé, pedig mégiscsak egy 2,2 tonnás luxuskupéról beszélgetünk. Tehát itt egyértelműen érezhető az a fejlődés, amit a modellváltás elhozott. Ha már egyszer ebben az esetben közel 5 méter, abban az esetben pedig 5 méteren még egy picit túllógó hosszal dolgozott a Mercedes, akkor nem sajnálták tőlünk a méretes csomagtartót, 505 liter mind a két autónak a raktere, szóval van itt azért hely bővével. A benzintank az a hátsó ülés és a csomagtartó között van, és a pótkerék pedig itt alul fekszik, és innen hozzá lehet férni a hátsó lámpákhoz, és tehát ez egy teljesen klasszikus, jól használható Mercedes csomagtartó, de mutatja azt, hogy ez egy 70-es évekbeli dizájn, hogy itt még magasan van a perem. Természetesen Mercedes szokás, hogy így ki van készítve az elakadási jelző háromszög, ami ugye azért jó, mert hogyha éjszaka valaki jön és nyitva van a csomagtartó, akkor ezt akkor is látja, hogyha mi nem tettük ki az útra. És szintén Merci szokás a biztonsági hátsó lámpa, ami ugye azért van így bemarva, hogyha összekoszolódik, összeporulódik a feneke az autónak, akkor az a külsején megül, de a belső csíkok akkor is láthatóak maradnak. Anélkül, hogy beállítottam volna az első ülést, és hát látjátok, hogy meglehetősen kényelmesre vannak állítva, anélkül is simán be tudtam ide huppanni és elférek. Igen, egy kicsit azért rövidebb a hátsó ülőlap, mint a szedánban lenne, és a tetőt eléri a kobakom. Természetesen az ablakot én is tudom állítani innen erről a kapcsolóról, hátra jön a klíma a hátsó utasokhoz is, van kapaszkodó, kabáttakasztó, a fejtámla az lehajtható, és van a hátam mögött 2 darab doboz, az egyikben az elsősegélycsomag, a másikban pedig bármi más, amit én oda betennék. Hogyha a beülés után gyújtást adok, akkor egy automatika ide kinyújtja az övtartót. Ez ma már nem hangzik olyan rettetesen nagy számnak, sok kupéban van hasonló, ebben volt először. 1981-ben. Érdekesség, hogy ez a hurkázott ajtókárpit jelzi azt, hogy viszonylag késői ez a kocsi, mert ez még csak nem is a 86-os frissítéssel, hanem 88-tól került be így ezekbe a kocsikba, és szintén egészen jelezetes megoldás, ez az ajtóra szerelt ülésállító kapcsoló. Ezt a Mercedes ezzel az S-osztállyal vezette be, és szabadalmaztatta, és a többi autógyár a szabadalom lejárta után azonnal el is kezdte lemásolni és használni, addig csak a Mercedesekben lehetett ilyet kapni. Ebben az autóban egyébként nem légzsákos a kormány, és az utas előtt sincs légzsák, ezek ugyanis extra felszerelések voltak, de itt már elérhetőek. Viszont ami ebben is benne van, hogy két oldalt külön szabályozható a klíma hőfokja. Ugye ezt a korabeli Mercedesekben szokásos volt, de persze nem mindig csatlakozott hozzá klímakompresszor, volt, hogy csak a külső levegőt lehetett külön szabályozni, és ez még itt egy érdekes kapcsoló, ugyanis kétféle kürtje van ennek az autónak, van a normális, és van egy hangosabb országúti, amivel a nagysebességű olaszországi országúti autózást akarták segíteni, hogy lehessen jó messziről jelezni, hogy jövök, kótródj.
műszerfalat egy kicsit régi módinak találom, hogy a kocsi egyéb modernségéhez nem illik annyira. Ez a probléma egyébként utol szokta érni azokat a kocsikat, amiket jó sokáig gyártanak, és egy 70-es években tervezett műszerfalat egy 90-es évekre kacsingató technika ölel körül. Nem mutat egyébként olyan keveset, 219 000-nél jár a számláló, persze egy 560 SEC-nek 219 000 még semmi, és ugye ez egy jó hangzó mondás, amit itt el szoktok sütögetni, de megmondom őszintén, én most meglepődtem, mert most először néztem rá a kilométerórára, és én meg voltam győződve a kocsi állapota és viselkedése alapján, hogy ez egy keveset futott garázskirállány, és közben erről szó sincs. Egyszerűen meg tud maradni tökéletes állapotban akkor is, ha használják, persze feltéve, hogy oda is figyelnek rá használat közben. Menjél fácán, nem akarlak elütni. Jaj, de szépen röpül! Érdekes egyébként, hogy az 5,5 literes V8 az már majdnem a Chevy 5,7 literes V8-asa, de a Mercedes sokkal visszafogottabb hangot és ezáltal sokkal visszafogottabb hangulatot társított ehhez a motorhoz. Nagyon odafigyeltek a fogyasztására is. Persze egy 1,8 tonnás automata luxuskupéban a fogyasztás harmadlagos tényező volt újkorában és harmadlagos tényező most is, de ők azért odafigyeltek rá, mert ugye a fogyasztás az egyben a hatótávot is behatárolja, és amikor egy autóval mondjuk 300 km/h meg kell állni tankolni, az kellemetlen, az levon a luxusból. Hát ezért adta ezeket az autókat óriási benzintankkal a Mercedes. Ezek a kis apróságok, mint például ez a kipattanó csomagtartó nyitó, a 140-esnek a pneumatikus rendszeréből következnek. Ugyanúgy a korábbi verzión a tolató pálcákat is a pneumatika emelte ki, de ez már facelift utáni, tehát ez már tolató radaros ez az autó. Majd azt is megmutatom, hogy működik. A csomagtartója már egy modernebb kialakítás, tehát beharap ide a fedél a kocsi hátuljába, úgyhogy ezt jóval könnyebb megpakolni. Hivatalosan a katalógus szerint ugyanakkora a kettő, tehát 505 liter ez is. A benzintankja ugyanúgy a hátsó ülésnél van, és elvileg 100 literes lenne, de ebbe a kocsiban megrendelték a síalagutat, itt lehet összekötni az utasteret a csomagtartóval, ezért ebben csak 90 literes a benzintank, nincs meg a teljes 100, és nyilván a leglátványosabb dolog az, hogy nem kell lecsapni a fedelet, mert beszívja ő. De azért ez a kilincs design, amit itt megengedtek maguknak ezen az autón, azért ez nem semmi. Hát itt továbbra is hatalmas hely van, még hogyha ezt magamra csukom, akkor is. Innen a középkonzolról tudom vezérelni a fejtámlák fedés lecsukását, illetve az ablakemelőt, mert hát természetesen itt is lemegy az ablak. Nagyon finoman hátrajön itt is a klíma, sőt itt fölöttem egy hatalmas csillár van, és ez a két sáv itt meglehetősen érdekes. Ugye ebben az autóban mutatta be a Mercedes a parkradart, és ezt ők úgy oldották meg, hogy ugyan csipog, de ebben a két sávban egyben pálcák érkeznek kijelzésszerűen jelezve, hogy mennyire vagyunk közel a mögöttünk lévő dologhoz, amit én a tükörből tudok nézni, tehát úgy lehet tolatni ezzel az autóval, hogy nem kell hátrafordulni. Azt nem is mondtam el a 126-osnál, de mind a két autóra igaz, hogy a klímának a hőmérőjét ide a tetőablakhoz tették föl, ebben is itt van a kis rác, és emögött van a klímának a hőmérője, ami azért jó, mert ha kinyitjuk a tetőablakot, akkor a klíma ezt érzékeli, az ott bejövő hűvös levegőt, és ehhez állítja a klíma által beküldött levegő hőmérsékletét és irányát. Nekem a 140-es belső jobban bejön, ez egy jóval modernebb műszercsoport, talán még egy icipicivel több információt is kapunk, de nem sokkal, mert a 126-osé is mindent tud, mivel ez már egy 96-os faceliftes autó, nem csak a parkolóradar van benne, hanem az ESP is, aminek van itt kikapcsolója a műszerfalon, sőt, van már benne műholdas navigáció is. Kettős kesztyűtartó van, tehát itt van fönt egy kisebb tárolórekesz, és itt van lent egy nagyobb kesztyűtartó. Rengeteg lébeömlő van, amit külön-külön tudok szabályozni, melyiken, hogy jöjjön a levegő. Ami még érdekes, hogy gombbal lehet a hátsó árnyékolórólót kapcsolni, ez is egy ma már megszokott dolog, ami ekkoriban új volt és modern. Amit még meg kell említeni, hogy ezekben az ülésekben légpárnákkal, pneumatikus rendszerrel lehetett jól személyre szabni például az oldaltartását, ami most így jó erősen megfogta az én oldalamat, és amúgy is ezek egy kicsit nagyobb és egy fokkal talán még kényelmesebb ülések, mint amit a 126-ba szereltek. Azért a csillapított a nyíló hamutál, az nem semmi.
engem a Jaguarról ismer mindenki, és igen, a Jaguart ehhez a két autóhoz képest is meglehetősen magas polcon tartom, mert hogyha arról van szó, hogy le kell győzni egy hegyi szerpentint, akkor még mindig a Jaguar futómű a legjobb erre a célra, és nem a Mercedes. De amúgy a 140-es bálna az nekem egy nagyon tetszetős autó, és a 600-as motor, Eselben vezettem már, ott nincs jó helyen, de itt nagyon jó helyen van. És megint lenézek a kilométerszámláróra, és megint elakad szemem számszavam. 395 000 kilométert futott már ez a 600-as. Mondjuk adózunk tisztelettel azoknak a tulajdonosoknak, akik hajlandóak voltak 400 000 kilométernyi benzint leönteni ennek az autónak a torkán, mert a 600-as az egy híresen szomjas motor, szinte szabad szemmel látszik, ahogy a teletankról szépen elindul lefelé. Na de tekintsük most ettől el, és nézzük meg azt, hogy itt egy 400 000-et futott luxus kupé. Őrületes mennyiségű műtyűrrel, kütyűvel és műszerrel és kapcsolóval, amiknek a túlnyomó többsége működik is, bár néha némelyik helytelenkedik, és egy tök jó üléssel, amit egyáltalán nem érzek kiültnek. Szóval, ha azt mondjuk, hogy a 126-os egy meglehetősen tartós autó, és az 560 SEC egy elképesztően jó bizonyítéka ennek az elméletnek, a 140-est is meg kell dicsérjük, mert ez is meglehetősen jól bírja a kilométereket és az éveket. Sokat szoktam viccelődni azzal, hogy a Jaguaron dohányzó autó, mert a hamutál az itt a könyöklő előtt van, és a tetőablak egészen nagysebességig húzatmentes, tehát kivinné a füstöt, hogyha rágyújtanék. Hozzá kell tegyem, nem dohányzom, és ti se tegyétek. Nagyon egészségtelen. Ebben az autóban nem ennyire kényelmes, érdekes módon a dolog, mert a hamutál az itt van elől a műszerfal alatt, ahova általában tenni szokták az ilyeneket, de ez a hatalmas tetőablak, ez azért nagyon menő. Most felhúzom a többi ablakot. Na jó, azért ezt a hangulatot ezt el tudnám viselni. Finoman susog itt a szél a fejem fölött, de semmi durvulás, viszont az oldalablakok kizárták a zaj nagy részét, a motort innentől kezdve már csak finoman morogni hallom onnan előről. Azért ez a luxusnak olyan szintje, amit nagyon kevesen tudnak. Azóta is nagyon kevesen tudnak. A Mercedes is csak visszatérni tud ide, de úgy igazán meghaladni nem tudja, legfeljebb mindig a kor színvonalára felhozni. Említettem, hogy az automataváltóban van emelkedő érzékelő, hát most emelkedőn gyorsítottunk, és nem is váltott föl, szépen hagyta a fordulatszámérőt leforogni, ahogy az a nagykönyvben meg van írva, hiszen így tudtunk megfelelő sebességet elérni, már olyan értelemben megfelelőt, hogy az általam kívántnak megfelelőt, hiszen a gázpedállal jelzést adtam a gépnek, és ő megmutatta, hogy mit érzek. Sebesség. Azt éreztem most. És közben nyugodtan hallgattam, hogy susog a tetőablak, duruzsolt a motor, ez valami elképesztően finom. Jössz, vigyelek? És hallod, hogy mennyire elképesztő hangja van a 12 hengernek? Igen. Ez 2,2 tonna, és ezt csinálja. Tehát ennek nem szabadna így mozogni. Nem. Van sok minden, ami változik a világban, de a főnök Mercivel jár. Ezen nincs vita. Az a vicc, hogy beállítottam ezt a vezetőülést úgy, hogy szépen egyenes háttal, sportosan tudjam fogni a kormányt, és ráadásul föl van fújva az oldaltámasza, tehát rendesen meg is tart, és ennek ellenére folyamatosan itt tejinkedek bele jobbra-balra, lógatom a kezem, egy ujjal forgatom a kormányt, tehát látjátok, hogy mozog a kezemben. Tényleg egészen elképesztő, hogy ez az autó ezt kívánja. Nem az őrült, koncentrált rohanást, az elfehéredő ujjakat, nem. Picit hátrébb is döntöm ezt az ülést most. Szépen hátradőlsz benne, kényelmesen elhelyezkedsz, megadod annak a 394 lóerőnek, hogy körülbelül mennyire van szükséged belőle, és elindulsz a célod felé. Ha van autó, amire igaz, hogy kipihentebben érsz oda, mint ahogy elindultál, hát az ez! Ezek erre vannak. Kifent kések, amikkel egymás után szépen levagdosod a kilométer centiről a soron következő darabkát, és észre se veszed közben. Nagyon sokféle, nagyon jó autó van a világon,
Én is nagyon sokféle nagyon jó autót vezettem már, de azért egy ilyen Merci Coupé az mégiscsak egy örök mértékegység. Minden mást ehhez mérjük, és ez nem véletlen. Legyen szó 126-osról vagy 140-esről, a kortársait, hogyha meg akarjuk érteni, hogy milyenek, akkor megnézzük, hogy ehhez képest milyenek. És azért ez sokat elárul. Igen, lehet mást választani. Igen, vannak olyan célok, amire érdemes más választani, mert bár úgy mozog ez az autó, ahogy egy 2,2 tonnás kupének nem lenne szabad, azért, hogyha valaki igazán sportkupét szeretne, akkor nem ezt választja, sőt, még csak nem is a 600 SL-t, ami szintén 2 tonna, és egyáltalán nem úgy mozog, ahogy azt mi Roadstertől elvárnánk. Én nem azt mondom, hogy ez a világ legjobb autója, és hülye, aki másfelé indul, nem. Erről szó sincs. Van, aki így gondolja, én nem. De azért a párizsi szévben is csak egy darab méterrudat őriznek. Örök mértékegység, csak egy van, és az a Merci S-Coupé. 126-os vagy 140-es, tulajdonképpen mindegy. Ez egy olyan páros, amit nyugodtan lehet ízlés alapján eldönteni, mert mind a kettő jó döntés. Remélem tudtunk segíteni fölhelyezni ezt a két autóipari remekművet a térképre, hogy mégis mit tudnak ezek és mi bennük az igazán finom. Nyomjatok egy lájkot a videóra, hogyha így van, és ne feledkezzetek el feliratkozni és csengőt nyomni, hiszen segíti a csatornát. Sőt, most már tagsággal is támogathatjátok a munkánkat a csatlakozz gomb megnyomásával, mi pedig jövünk jövő héten is autós tartalommal. Addig is, sziasztok!